Spândirea, și 7000 hectare de vechi au podat pe ăla. exact. Cât 7000 cu tot? 7000 la ce vezi acum? Da, 7000 cu tot cu pășun, nu? Ăsta e România. Era care? Oare? Da. Uite, cerul, e lapă. Aici Tutto seriamente sto pivoncino. Potete sto pivoncino. Lo sapete. Ezért 427-ben volt, neki fog építeni. Igen. Ez a dendrológiai pont. Hanno plantato anche a doppio, tutto arborito, Szép. Ugye ez igazán akkor szép, mikor poté ozaj pekné vtedy, keď je to rozkvitnuté a zelené. Jelo... Nu, deci ăsta zi, lacul rutului, el i-a dat numele și care. Tanuljátok még, bazd meg, mi az erdély történet. Ilyen hallod, mondta, ne beszélj csúnyán! Na mindegy, ő semmi nem érti, mondja szépen, hogy hol vagyunk, Tehát Görgényben vagyunk, ez a Bornemisszáknak volt egy kastély, 1420-ba kezdték építeni, és Teleki Samu csinálta meg a dendrológiai parkot, ő fejezte tulajdonképpen be valamikor 1200 évvel, és ilyen importfák is vannak, ilyen külföldi, rengeteg. Külföldről behozott Kína, Douglasok, és ez tulajdonképpen egy kastélyparkot. Most a Romániának az egyik leghíresebb erdészeti iskolája működik benne. Ez azt jelenti, hogy körülbelül 60-70 éve ez adja a legkomolyabb erdészeket, főleg Erdélybe. Igen. Ez több hektáros park. Tehát több mint 100 hektár. Pontos nem tudom, de hétvégén most kéne jövök. Tényleg hívd fel Istvánt, vagy izét gondos üzenjének. Hogy megkéred ezt, csak fizet és itthon odaadunk neki a pénzt. Hát biztos van, biztos van. Tehetségesen, de másképp barátok vagyunk. Ő csinálta négy. Valójában olyan nincs. Nem is volt sajnos. Ilyen szép is. Ez egy kicsit élékvesztő idő. Ez zsibbadtan egy kicsit művészet bezegni, de semmi gond nincsen, hogy az ember nem iszik sokat. És innen megnézzük, látszik a hal is, kicsit előbbről. Ez a
ahol kellett volna eljárakozó a este, és amit nem voltam még És ez a kutya, ami interneten van. Igen. To je ten z internetu. Kedy jön, tehát csak innen átolni. Ja, itt egyet. Kellett volna. No, tu si už ty išiel. Már kezdett rúgni. Tu si už zakopával. Tu si zakopával, tu si úplne sa zakopal. Eljuttatok el, innen pedig latja, ez tiszta jégen megyünk itt föl. Už idő na lade. Aj nás to prešpikuje. Jak to tam ten Nissan vyškrábal. És ez itt Ale už sa nechoval, už to smrdí, už to je... Už sa nechoval. Ale došiel do náči. Na parku. Zalievam ti to zaječíka, čo som ti upiekol. Kde je to sekané olovo? Pozri sa, aké to je vymyslené, že túto si zoberieme dole a priamo oheň na ohni pečeme, vidíš? To sú drevené kamna, ktorý místni odborník robil, ale už to bude dobre, už je to horúce. Olner. Când pe mine nu mă mai vedeți în vertă la Dar cum să te acolo la ăla, la Chișinău? Cred că doamna să tot uita la bilet, dacă nu mă rămâne bani. Ja som tu na dvojku teórie. Mustíku, ale si zajaček a to jsem ti ohřil. Zaječíka, upiekol som ti zaječíka, aby sa si cítil ako dobre doma. Vyším ti aj oku. Jo, vysedáme. Odtiaľ ide po 5 km. Sedelo? Netlačujú ten lindy. Ti bere tú pušku, ty nie si zvyknutý zbraň brať, že aby tu niesol, dobre? Tam mi bere ten nosič. Margina după ei, acum. Da? Dacă nu sar acolo, zici că sar aici. De asta închidem tot, știi?